sportot űzök abból, hogy megközelíthető vagyok a zöldséges néninek, a játszótéren az anyukáknak. Tehát én ugyanolyan koszos cipőben vagyok a homokozóban, mint bárki más. És bármikor oda lehet hozzám jönni, vagy nem tudom. Tehát, tehát én nem szeretem a színésznőt játszani a kin az utcán. Csak 7-től 10-ig benne a színházban. Mi már néhányszor megbeszéltük, hogy forgatunk, és végre összejött. Mindig színházi öltözőkben találkoztunk volna. És aztán ugye most egy olyan helyzet után vagyunk, vagy talán a végén, amikor nincs színház. Te ezt hogy bírod? Hát őszinte leszek, nagyon jól. Igazából az történt, hogy februárban közöltem a színházi igazgatóimmal, főleg a Centrállal, meg az Orlaival, mert én ott dolgozom ezen a két helyen a legtöbbet, hogy én most szeretnék egy év szünetet, és nem akarok új darabot próbálni, mert hogy itt tele vagyok. Nekem van havi 25 előadásom átlagba, és közben forgattam, és azt éreztem, hogy ez most már nagyon sok, és hogy így unom magamat, meg nem tudok megújulni, meg hát szükségem van ilyen én időkre. És hát nekem a legjobb kor jött, azt kell mondjam, ez a kényszerszünet. Úgyhogy most jól vagyok. Az hiányzik, mert például pont ennél a beszélgetésnél az jó lett volna, hogyha egy színházi öltözőben vagyunk, és lehet beszélni a jelmezeimről, mert szerintem az érdekes, vagy azokhoz egyébként lehet, hogy több közöm is van, mint a saját ruháimhoz egyébként. Tényleg? Aha, igen. De hogy? Nekem például az esküvői ruhám az egy teljesen egyszerű fehér pamut ruha volt, és egy fehér balerina cipő, és direkt olyan ruhát kerestem, amit bármikor utána tudok hordani. Tehát én 14 éves korom óta színházban vagyok, és lényegében állandóan be kell öltözni, és állandóan szépnek kell lenni, és állandóan ékszerek vannak körülöttem, és közben a civil életemben egy rendkívül kényelmes, és egy rendkívül hétköznapi dolgokat szeretek oda. Például, ami most rajtam van, egy ilyen fekete laza nadrág, egy fekete laza felsővet, tehát kb. Engem így lehet látni. Vagy most újabban vannak ilyen tudszaim, hogy ezt így felvesztem, és akkor így kb. Azt gondolom, hogy nem el tudok vegyülni, hogy el tudok bújni. Tehát de van sok kalapom, meg minden ilyen. De ezt, hogy elvegyülni, meg elbújni... Az kell. Az kell. Az nagyon kell. És akkor most itt majd mutatok egy-két ruhát, amik az ilyen extrábbak, de azok is régiek például. Tehát, hogy én nem foglalkozom azzal, hogy így vásároljak, vagy így minden nap más legyen rajtam. Nem vonz. Bőven elég nekem esténként felöltözni. Komolyan. Ez a kényelem, ez nem csak azért van, mert kutya, gyerek, és akkor egyszerűbb szaladgálni, lerohanni, hanem ez mindig így volt. Ma azt gondolom, igen, hogy mindig kényelmes, és mindig ilyen felhasználó barát ruháim voltak. Tehát mondjuk minimális olyan ruhám van, amit például vasalni kell. Tehát, hogy így nincsenek például extra ilyen elegáns ruháim, vagy egyet mutatok, ez az egyetlen ruhám, gondolkodtam, hogy mit fog neked mutatni, ami mondjuk egy ilyen estéi. Mindig az jut eszembe, hogy arra inkább akkor kölcsönkérek egy divattervezőtől egy ruhát, és aztán azt visszaviszem. Tehát ez az egyetlen, egy ilyen sejem, nagyon hosszú, uszályos dolog, de ez is egy egyszerűbb darab. Tehát, hogy mondjuk egy esemény van, akkor nekem innen nincs mit felvenni, hanem akkor mindig szerzek valami ruhát. Nem érdekelnek ezek, hogy ezeket így gyűjtsem, ráadásul egy pici lakásban lakom, és nem is fér el. Például, hogyha van egy olyan szokásom, hogyha egy nyáron mondjuk nem veszek föl egy ruhát, akkor azt ősszel odaadom egy barátnőmnek, csinálunk ilyen garázsvásárokat, és akkor azokat odaadom. Mert akkor az azt jelenti, hogy nincs szükségem arra a ruhára. Minden, amit mondasz, az egyébként rendkívül fenntartható a divat szempontjából. Tehát nem igen. Halmozol. Nem, egyáltalán nem. Kölcsönkérsz mondjuk estély ruhát, gardróbvásár. Igen. Ez egy csupa fenntartható dolog. Szóval abszolút, tessék. Igen, tehát ilyen szempontból igen, abszolút. Meg azt is szeretem, tehát én nekem azért vannak a ruháimhoz, azért ragaszkodom, amihez meg ragaszkodom,
Mert ugyanúgy vagyok ezzel, mint mondjuk például az illatommal, amit használok, hogy én szeretem, hogyha ha valaki bejön mondjuk a színházba, és azt mondja, hát éreztem, hogy itt vagy. Vagy hogyha rám néz, akkor az otthonos, mert igen, őt megszoktuk a pacit, hogy a paci az így néz ki. És ebben van bennem egy ilyen kutyaság, vagy nem tudom, tudod, hogy a kutya kiszámítható. Én egyébként egy tök kiszámítható ember vagyok, hogy mire, hogy reagálok, és az is, hogy nézek ki, szerintem. És mik azok a darabok, amikhez viszont olyan élmények, hogy emlékek fűznek, hogy tuti, hogy soha egy gardróbvásáron se lehetne megszerezni tőled? Ez például nagymamámnak volt a színházi táskája. Ez egy ilyen, tehát ez biztos, hogy maradni fog. Ez egy nagyon, nagyon régi darab, ilyen klasszik. Tehát ha mondjuk például valahol úgy meg kell jelenni, akkor ezt mondjuk fölveszem, de ez is, erre vigyázok. Egyébként vigyázok a cuccaimra szerintem, amik vannak, akkor vigyázok. Megmutatom a legextrább dolgot, a legdrágább ruhát, ami van, de ez például egy gardróbvásáron szerettem. Ez, sose tudom, hogy jól mondom, Versace? Ez egy olyan zakó. Na most tehát ez a legdrágább dolog, ami van. De egy ilyet egy gardróbvásáron zsákmányolni, ugye? Az óriási. És ez, szóval azért ez, mert érted, erre tök egyszerű egy fehér, van, hogy fehér pólóval farmerrel fölveszem, mert hogy ez úgy öltöztet. És azért ez, hát ez már nem is tudom hány éves, de legalább 15 éve nálam van. Van például ez a kabátom, vagy egy ilyen mellényem, meg ez is. Szóval, hogy én, mivel bőrt nem hordok, meg nem hordok szörnyét, ez egy másik kollégám azt mondta, hogy egy szemetes zsákot vettem magamra. Én szeretem ezeket a műanyagokat. És például ez is egy ilyen kabát, hogy jól néz ki, de nem bőrből van, mert hogy azt én nem hordok ilyeneket. Na igen, szóval, egy-egy azért... bőr van, majd mutatok táskát, övet, egy-egy van. De minimál. Ez nálad abszolút a kutya miatt jött, vagy mindig is azt gondoltad, hogy... Én mindig volt bennem egy ilyen állatvédelmis vonal, az mindig volt, és egyszer karácsonyra a nagynénémtől kaptam egy könyvet, hogy amiben minden volt. Hogy készül a bunda, a állatok utaztatása, és minden ezzel kapcsolatban ilyen állatvédelmi dolog, és akkor elkezdtem ebbe úgy belemenni, és ennek utána olvasni. És aztán csináltam egy kampányt, ami konkrétan ilyen állatutaztatásos dologról volt szó, és elmentem egy Vágóhídra. Meg végigmentem egy kamionnal, ahol utaztatták a kecskéket, meg a csirkéket. És akkor utána 11 évig nem ettem például hús sem. Igen. És akkor kezdtem el ezt a méhalmos tojás, meg biotojást, az volt az egyetlen, amit még tudtam, mert az ilyen sokkért ért. És aztán az egész terhességemet is így csináltam, és az egész szoptatást is, hogy semmi hús nem ettem, és aztán volt egy pont egy évvel ezelőtt, hogy így egyszerűen csak így eléheztem, vagy nem tudom, azt éreztem, hogy úgy valami húsra szükségem lenne, de abból is azért minimális, amit fogyasztok. Úgyhogy ez az egész állatvédelmi dolog, ez lényegében ilyen sokként egyszer csak így bejött az életembe. És hát ez a szőrme, meg mondjuk krokodilbőrből, ez az amaz, tehát ez meg biztos, hogy nem. Tehát az meg, annak meg ilyen, aztán ilyen harcos szószólója is vagyok, és több feszültségem is volt ezzel kapcsolatban. Na ezt akarom kérdezni, hogy mennyire tudsz kiborulni, és mennyire vagy ilyenkor harcos. Volt olyan színdarab, ahol például azt mondtam, ahol bundába kellett volna lenni, hogy nem vagyok képes bundába lenni, mert oldjuk meg valami műszörrel, mert hogy annyira, tehát azt érzem, hogy viszketek tőle, tudod, hogy ott van egy ilyen halott állat rajtam. De aztán volt olyan darab, ahol ezt nem lehetett megoldani, mert és akkor ott azt úgy megideologizáltam magamnak, hogy szegény állat, ez már ott van, tehát nem én vettem, vagy nem én adtam pénzt, értem, hanem egy ilyen régi dolog, ez pont ez nem is darab volt, hanem amikor a Félvilágot forgattuk, akkor a Szakács Györgyi hozott ilyen rókát, és hogy az azt úgy akkor benyelte. És ez mekkora divat volt a 80-as, meg a 90-es években? Nagyon durva. A tanárnőmnek ott lógott egy ilyen menyét, vagy egy ilyen rógaláb. Nagyon kemény. Igen.
De ha megtehetem, akkor, vagy ha erre van figyelem, akkor mindig kérem, hogy valami műszer legyen. Nagyon-nagyon feleslegesnek gondolom, és aztán azért is gondolom nagyon feleslegesnek, mert tényleg egy ilyen luxi dolog csak. Tehát, hogy mondjuk például egy hermelin bundá, az mondjuk addig érdekes, hogy kiszállsz a limuzinból, és elmész az operaház lépcsőjén föl a bálba, de egyébként abban nem lehetne menni, mert összeesne, mert nem bírja ezt a fajta klímát. Tehát érted? Tehát, hogy igazából az egésznek, mert mindig mondják, hogy ó, a éjszakon, meg a nem tudom, a népeknek, de hát mi nem úgy élünk, vagy tehát érted? Ezek nagyon rossz dumák, hogy ezeket nem... hanem egy ilyen státusz szimbólumnak gondolom, és azt meg én elítélem, hogyha valaki ezzel él. Ezektől a ilyen luxi dolgoktól egyébként mennyire vagy ki? Eszembe nem jutna mondjuk egy Gucci táskát venni. Tehát igen, eszembe nem jutna. Tehát, hogyha lenne pénzem se, vagy mondjuk egy Gucci balerina cipőt. Mert egyszerűen azt gondolom, hogy ha lenne pénzem arra, hogy mondjuk legyen egy Gucci táskám, akkor sokkal inkább veszek még a Juhász Dóránál, aki egy magyar tervező, és tök jó dolgokat csinál, és tőle veszek 40 ezer forintért egy jó táskát, és akkor vennék belőle sokkal többet, mert egy Gucci, mert hogy akkor az visszakerül, vagy egy jó helyre kerül. Meg ráadásul én mindig azt gondolom ezekről, hogy ezek azért mégis a konfekció cuccok, tehát hogy ha kiöltözöm, vagy gondolkodom arról, hogy valahogy kinézek, akkor sokkal inkább érdekel az, hogy ez valami egyéni legyen, vagy valami tervezőtől legyen, mint egy ilyen luxi dolog. Meg ebben lehet, hogy az is benne van, hogy egyébként így nem érdekel, hogy mit mondanak? Tehát, hogy ez benned van? Most már nem érdekel. Inkább sokkal inkább az érdekel, hogy mondjuk megjelenik rólam egy újságcikk, és mondjuk az gyönyörűen be van fotózva, akkor azt mondja a boltban a néni, hogy de hát ez az életben is ugyanígy néz ki. Szóval nekem az fontosabb valahogy, hogy mondjuk, és persze van egy-egy olyan extra fotózás, amikor az embert úgy nagyon megcsinálják, de az, hogy én megközelíthető legyek és hétköznapi, az nekem sokkal fontosabb. És aztán én majd egy színház vagy egy előadáson eljátszom, hogy nem tudom, milyen díva vagyok. De hogy egyébként én nekem az fontos, és ilyen értelemben sportot űzök abból, hogy megközelíthető vagyok a zöldséges néninek, a játszótéren az anyukáknak. Tehát én ugyanolyan koszos cipőben vagyok a homokozóban, mint bárki más. És bármikor oda lehet hozzám jönni, vagy nem tudom. Tehát ez a... Tehát én nem szeretem a színésznőt játszani a kin az utcán. Csak 7-től 10-ig benne a színházban. Azt az egyet nem tudom átvinni az újságokon, mert nagyon sokszor én elfogadok egy képet, hogy ez így jó lesz, és meglátom a standokon, és túl van photoshopolva, és ez például zavar. Zavar. Mert hogy nem így nézek ki, és szerintem ez egy rossz képet mutat, és közben meg mi, így híres emberek, valamilyen módon kommunikálunk a social felületeinkkel, meg minden megjelenésünkkel, és nagyon hazugnak gondolom azt, amikor ilyen túlfilterezett dolgokban az emberek rosszul érzik magukat, aztán otthon a saját lakásukban, hogy nem így néznek ki. Ezért úgy kevesen vannak így ezzel itthon. Hát igen, de pedig olyan jó lenne, ha így lennének, hogy lehetne látni, hogy néha azért nem minden olyan megkomponált, vagy olyan szép, hanem hogy van egy-egy szép kép, vagy van egy-egy év. Engem vonzanak a jó képek egyébként, tehát azt szeretem, hogyha valakik olyan nagyon vonzóan szépen mutatják úgy az életüket, de amikor csak az van, akkor én besokalok, vagy azt érzem, hogy ez kártékony, ez károsabb, mint hogyha nem így csinálnak. És mondjuk érdekes, hogy kislányod van, uh-huh. és például nála ez szerinted hogyan lehet majd, vagy hogyan fogod neki ezt elmagyarázni, amikor a kezébe kerül a telefon és ezek az oldalak? Hát figyelj, én már, ő 7 éves lesz, és már mondjuk már agybajt kapok attól, ahogy mondjuk a 9-10 éves kis youtubereknek az oldalait követi, és kicsumi, és minden,
és azt érzem, hogy megőrülök, és gyártja itthon a kis videóit, hogy sziasztok, Hanna vagyok, és nem tudom, és csinálja az iPad-en itt a saját kis zét, és Jézusom, mi vár rám. Nyilván engedni kell egy bizonyos határig, de azért ezzel lesz feladat. Meg ezzel a reklámügyel, tehát, hogy bármit, amit reklámoznak, azt meg kell venni. Most mi például itt tartunk, és azért ezzel vannak ezzel kapcsolatban a harcok. Ezt hogy tudod elmagyarázni, hogy miért nem? Megpróbálok a saját példámmal, hogy én se veszem meg, pedig mondjuk tetszene, azért, mert nincs el szükségünk. Majdnem minden itt a lakásunkban, meg az életünkben úgy van, hogy arra szükség van. Nagyon kevés olyan dolog van, ami csak úgy van. De ez a tudatosság, ez mindig benned volt? Vagy ez jön a gyerekkorodból, így nevelták, így nőttél? Nem tudom, ez újabban van szerintem, egy olyan, amióta ő van kb. De ennek a környezettudatossághoz is köze van? Hogy ő mondjuk egy milyen bolygón fog felnőni? Mindig az ember megpróbálja, és aztán én is azért elvétek dolgokat, meg nekem is vannak néha felesleges csomagoló cuccaim, meg nem tudom, tudod, tehát, hogy igen. Mindenkinek tehát, vannak. Igen. De azért megpróbálok erre figyelni. De megosztom vele azt, hogy ez nehéz. Tehát, hogy azért mi úgy élünk, hogy én is néha hibázok, és azt én bevallom, vagy elmondom. Vagy ő például, az például nagyon érdekes, ez a szemetelősti, hogy ő például egyáltalán nem szemetel, és kifejezetten rászól mindenkire az utcán, hogy bocsánat, azt ott el tetszett ejteni a cigarettacsinket, meg a mindent. Tehát ilyen szempontból például ő például teljesen nem foglalkozik azzal, hogy majd leszígyják, vagy mit szólnak hozzá. Amit szerintem jó. Ez nagyon, nagyon. Igen. Fontos ügyekben azért te is kiállsz, és megmondod a véleményed. Igen. Bár sokkal több mindenbe kiállnék, de azért ez az internet népen, meg egyebek, azért nagyon sokszor el kell gondolkodjak, hogy mik azok a dolgok, amik mellé ki tudok állni, és ez néha nyomaszt. De mert hogy érdekel, hogy mit mondanak, és bánt, hogyha... Nem, hanem egyszerűen mindig át kell gondolni, hogy fontos-e egy ügy nekem annyira, hogy akkor az azt jelenti, hogy kinyitom az ajtót, vagy az ablakot a szarnak is, amiben fog jönni ezzel kapcsolatban. És nem az érdekel, hogy én majd elveszítek követőket, mert ezzel nem foglalkozom, de hogy azzal úgy mindig egy ilyen nagy levegőt kell venni. Tehát mondjuk például, amikor én kiteszek egy Pride-os posztot, akkor tudom, hogy akkor egy hónapig jönnek a trollok, és jönnek a nem gondoltuk volna rólad, meg egyáltalán a típusú hozzászólások, ami nem úgy nyomaszt engem, hogy elgondolkodtad, hogy én most akkor nekem mondjuk miért fontos mondjuk egy ilyen Pride ügy, vagy bármilyen ezért, tehát az én véleményem nem változik meg, csak hogy kell-e nekem-e az, hogy így mindenkit megpróbáljak megváltoztatni. Nem akarok erről sokat beszélni, csak azért nagyon ide tartozik, hogy például Eszenyi ügyben kiálltál, és ott nagyon vállaltad a véleményed. Az neked egyfajta ilyen traumafeldolgozás volt, vagy mi volt abban? Én magamért nem álltam ki, magamért annyira álltam ki, amikor ez történt velem, és az én traumafeldolgozásom az volt, hogy vettem egy nagy levegőt, és ott hagytam a Vígszínházat. Én akkor ezzel így letudtam a magamért. Én azért álltam ki, és 15-en álltunk ki először, ez volt az alapcsapat, mert ki kellett állnunk azokért az emberekért, akiket meghazudtoltak, akik kisebbek, akik nem ennyire elismertek, akiket nem tudunk, tehát mi tudjuk, hogy ők milyen munkát végeznek, egy asszisztens és egy rendező lányról van szó, de lényegében az emberek nem tudják, hogy ők mennyire fontosak, és az ő szavuk volt az igazság. És mi azért álltunk össze, és én azért álltam ebbe bele, mert azt éreztem, hogy a mai napig ez megy a Vígszínház falai között, és erről én pontosan tudok, tehát lényegében szemet hunyok a fölött, hogy én eljöttem, én megtettem a magamét, de ez nem elég. És egy olyan helyzet volt, amikor így bele kell állni, mert hogy derüljön ki az igazság. És azokért egyébként, akik ott vannak a mai napig, akik nagyon sokáig nem mertek megszólalni, és nagyon sokáig úgy tűnt, hogy mi egyedül maradunk ezzel, hogy elmondtuk, hogy azért itt egy rendkívül nagy hazugság van a Vígszínház falai között.
És aztán egyszer csak, amikor mondjuk a Halász Judit meg a Bőrcsök Enikő is egyszer csak megszólaltak, akkor nagyon boldog voltam. És büszke rájuk, hogy megtették. Mert nekik nehezebb, mert ők még ott vannak. Én nekem már semmi közöm. Tehát engem mondjuk nem szeret az Eszényi Enikő, vagy valaki, aki most ott van, és nem tudom, majd azt mondja, hogy vagy nem is ott van, hanem mondjuk bármi más színházigazgató azt mondja, hogy jújúj, nem dolgozom Kovács Patriciában, mert az egyszer csak majd így kinyílik a szája, és pofázik. Hát azt mondom, hogy jó, hát akkor nem, attól még nekem lesz munkám. Tehát ilyen értelemben nem félek. És azért kellett kiállnunk, hogy ez ne ismétlődjön meg többet. És az összes színházigazgató és rendező, és összes vezetőszínész, aki visszaél bizonyos dolgokkal, az mondjuk most fogja vissza magát, és érezze, hogy ez bárkit, bármikor. Tehát mindenki lebukik. Úgyhogy ez ezért fontos. És vannak még nagyon fontos ügyek az életedben, például a Suhany ilyen. És én is odajárok, hozzátok járok edzeni, és tényleg, szóval, hogy szerintem az egyik, mindig ezt mondom, hogy a legbarátságosabb edzőterem a városban. Igen. És az annyira fontos, mert szerintem ahhoz, hogy meglegyen a motivációt, hogy lemenj akár minden reggel edzeni, ahhoz azért ez nagyon hát igen, kell. Ez a motiváció, ez ugyanez, kicsit beszéltünk ezekről a influencerekről, meg nem tudom, hogy szerintem olyan sok mindenki azért is nem mer lemenni sportolni, mert nincs olyan szép ruhája, mert nem olyan tökéletes a teste, és rengetegszer zavarba vagyunk saját magunk előtt is. És az, hogy a Suhanyban az a csodálatos, hogy egy olyan tükör, egy olyan, én annyit tanultam magamról, hogy fogadjam el magamat, mert sérült emberek között dolgozom, és sérült emberekkel vagyunk most már több mint 10 éve együtt, akik fantasztikus, hogy mennyit adunk egymásnak. Tehát az egész Suhany ilyen two-in-one élmény, tehát hogy sportolok, és közben meg kapok valami olyat, mert én is adok, ami nem történhetne meg, hogy csak simán lemennék egy ilyen fancy edzőterembe edzeni, és azzal foglalkoznék, hogy vajon eléggé menő-e a Nike felszerelése, mert ugye itt ezek nem számítanak. És szerintem ez nagyon jó, hogy ezt mondtad, hogy a legbarátságosabb edzőterem. És az nagyon jó látni, hogy nagyon sok kismama, nagyon sok idős, nagyon sok olyan ember, akinek mondjuk súly problémái vannak, ott tudnak lenni velünk, és ott tudnak edzeni, és senkit nem érdekel, hogy ki hogy néz ki, vagy ki honnan jött, hanem csak az, hogy ott együtt izzadunk. Az üzenetek azok neked fontosak. Fontosak, hogy kiállj ügyekért, és amikor például felöltözöl, és például a pólódon van egy üzenet. Igen. A pólókban van egy olyanom, hogy a pólóim azok feliratosak többnyire, vagy ilyen sima, egyszerű fehér vagy fekete, tehát az teljesen ezek. Ez például a kedvenc pólom. Ja, és ilyen, én itt fönn kicsi vagyok nagyon, és én nagyon sok pólom van, ami gyerekosztály, mert gyerekosztály ilyen 14 éveseknek, az a pont, az XS-es. És ez például a kedvenc pólom. Ez már ki is fakult, ugye? Tehát, hogy ez például tehát, hogy konkrétan imádom. És ez olyan, hogy ezt meglátják rajtam, és jaj, hát itt a paci. Mert ugye ez annyit van rajtam. Meg hát az egész. Tehát, az egész életem egyszer volt volna. Akkor például, ezt például nagyon szeretem, ez egy body, olyan, mint a fürdőruha lenne. Ezt meg nagyon szeretem, mert ugye ez a brutálisan soft. Szóval szerintem ez egyszerűen egy jó üzenet, akár ugyanis gondolom, hogy ezt így felveszem, és akkor ez úgy jelent rólam valamit egyébként szerintem, hogy én milyen vagyok, akkor úgy ezt így tudom mondani, hogy ilyen. Tehát, hogy és ez most egy új szerzeményem, ezt most a korona idején rendeltem, ezt a Dogner Annától, hát ez meg tökéletes. Szóval szerintem ez az üzenet, meg aztán végképp tökéletes, és mindenre kb. Tehát nekem az egész életem, tehát az egész életem benne van ebben a feliratban, mert mindenre, amit elhibáztam, vagy elrontottam, vagy megéltem, tehát, hogy sose bánok meg semmit, a csalódásaimat se, a rossz döntéseimet se, mert hogy köszönöm, szóval, hogy kellett, hogy ez így meglegyen, hogy köszönöm, de nem köszönöm, szóval, hogy ebben minden benne van, hogy így kb. Úgy vagyok a világgal, hogy ezeknek meg kellett történnie, tehát minden traumámmal és minden nehézséggel azt gondolom, hogy köszönöm, hogy megtörténtek, mert azért vagyok ilyen, amilyen vagyok, hogy azért vagyok most az, aki vagyok, mert hogy ezeket mégiscsak köszönöm, az összes pofont.
Komolyan. De sok pofon volt? Nagyon, nagyon. Én nagyon intenzíven élek, vagy nem spórolok meg érzelmeket, és meg döntéseket, és nagyon sok életet hagytam már ott, és nagyon sokszor kezdtem újra az életemet egy bőröndel. És nagyon sok, tehát hogy az anyám azt szoktam mondani, hogy azért veszélyesen élek. Tehát, hogy én mindig azt gondolom, hogyha egyszer csak majd meghalok, akkor azt nem akarom érezni, hogy dolgokat én nem mertem kipróbálni. Tehát nekem azért vannak olyan szakmai döntéseim is például, amiről nagyon sok mindenki lebeszélt, és lehet, hogy hallgatnom kellett volna rájuk, mert én is megbántam, de közben meg nem bántam meg, mert azt nekem meg kellett éreznem, hogy az mondjuk nem az én közegem, vagy nem az én világom, vagy abban nem kellett volna belemennem. És ezért van az, hogy ugye kockáztatok, és nagyon-nagyon intenzíven élek, és nagyon őszintén az érzelmeimet kifejezem mindenkinek, minden, ami jön, vagy nem tudom. És abban sok a csalódás, persze. De arra én nem akarok gondolni, hogy mi lett volna, ha. Azt nem szeretem, hanem akkor derüljön ki, hogy mi van. Akkor inkább köztében, nem közti. Igen. Hogy ebbe benne van sok minden. Ugye ezért ez a bőrön, meg új élet, ez most nemrég is megtörtént veled. És hogy vagy most? Figyelj, igazából... azt kell mondjam, hogy most például a volt férjemmel, pont egy riportban mondtam nemrég, hogy az egyik legfontosabb ember az életemben, és ez így is marad. Tehát az a dolog, hogy nekünk van közünk egymáshoz, és van dolgunk a világban, hogy legyen egy ilyen csodálatos gyerekünk, a Hanna, az megtörtént. És azért, mert nekünk a házasságunk tönkrement, vagy mi már nem tudunk funkcionálni, mint férfi meg nő, attól még az az alap, hogy közünk van egymáshoz, az megmaradt. És szerintem sokkal jobb szülei vagyunk így egyébként a gyerekünknek, ami egyébként a dolgunk, és sokkal jobb barátai vagyunk egymásnak ebben a formában, hogy két külön lakásban élünk, és mindenkinek megvan a saját élete, mint hogyha még éveket lehúztunk volna, és tettük volna tönkre egymás életét. Úgyhogy igazából jól vagyok ilyen szempontból. Hát a suhany is összekötiteket. Hát és a suhany is örökre, tehát azért van egy-két között gyerekünk még. Persze, meg kutyák, meg minden, tehát hogy így, persze, hát rengeteg minden összeköt. És szakmailag meg, nézd, az meg azért is van egy szabadság, mert végülis azt csinálom, amit akarok. Tehát szabadúszó színészként eldöntettem, hogy elvállalok valamit, vagy nem vállalok el valamit, meg tudok élni abból, hogy... amit szeretek csinálni, amit az egyetlen, ami az értek. Tehát, hogy így, és amíg ez így van, addig, hogy nem kell kompromisszumokat kössek, hogy csak azért csinálok valamit, hogy mondjuk ki tudjam fizetni a sárga csekkeket, addig ez egy szabadság, mert annak a szabadsága van meg, hogy azt mondhatom dolgokra, hogy nem. És az nagyon nagy szabadság. És még fel is veszed ehhez. Kicsit leírtam, igen. Igen. Igen, meg az is egy szabadság, érted? Tehát, hogy odáig azért el kell jutni, hogy mit tudom én, most így vártalak ide titeket, hogy jöttök forgatni, és hogy most milyen legyen a hajam, és ezt az elején is beszéltük, hogy most mit gondoljanak az emberek, hogy így nekem milyen hajjal kéne itt ülni, de hogy az egy szabadság, hogy olyan jó érzés, hogy mondjuk például én kócosan itt ülök, és tehát jó, érted? De bocs, de hogy neked azt mondta, hogy kócos haj, mint hogy ez direkt lenne ilyen. De ez ilyen. Tehát, hogy én így nézek ki úgy egyébként. Jó, ezért ez más lé, hogy kinézel, szóval maradjunk ennyiben. Köszönöm szépen. És ehhez például még mit veszel fel? Ja. Na igen. Na igen, hogy nagyon sokszor egyszín van rajtam, egyszínű fekete, vagy az sokszor egyszínű fehér, vagy van ez a szín még sokat. És mindig van minden évben elmegyek a juhászórához, és veszek egy nagyon jó táskát, ami nagyon színes, idén van ez a türkisz, tavaly pink szín volt, és mindig ugyanez a fazon, és ez azért ez a fazon, mert ugye kisgyerekesként ez a hátizsák, ez egy nagyon-nagyon felhasználó barát dolog, de közben meg
meg ez egy példánynak a mérete, mert hogy ugye mindig színházi példányokkal járkálok, és hogy ez pont az a méret, amiben ez elfér. És akkor erről mondom, hogy például ő érte rajongok, tehát hogy és például vannak, tehát mi például ezeket a dolgokat én mind megveszem, tehát hogy ez nem ilyen reklám, vagy nem tudom, hogy én ezeket kapom, vagy nem tudom, mert én azt gondolom, hogy ez fontos, hogy mert ők ebből élnek. Hogy támogasd őket. Támogatom őket. Mm-hmm. Igen. Mm-hmm. És akkor van a másik, akiket nagyon szeretek, akikkel viszont egy reklámban futottam össze, ez a Tipton napszemüvegek. És ha már újrahasznosítás, akkor például ugye ők azzal foglalkoznak, hogy bakelit lemezekből csinálják a napszemüvegeket, és akkor például ez van, hogy van mondjuk egy egyszerű fehér pólom, de mondjuk egy ilyen napszemüvegbe, hogyha mégis valami. És van például ez meg film, ez egy japán akciófilm van itt benne. ebben tényleg benne van a sztori. Abban benne van a sztori. És ez meg a kedvencem, mert ugyanis én a Nespresso-nak az elvívó longóját szeretem a legjobban, és ez abból van. Ez egy kapszula kollekciója volt a Tiptonnak, hogy ez a teljesen újra hasznosított kapszula, az Envivo longó. Úgyhogy van értelme visszavinni a kapszulákat. Hát, mert itt van a kapszulákban. És egyébként csodálatosak, és elképesztő jó a fényben, meg mindenhogyan, meg vezetni, meg tényleg elképesztően jó minőségűek. És ez is egy itteni magyar dolog, vagyis egy amerikai fiú, aki itt él, és ő csinálja ezeket a napszemüvegeket. Úgyhogy a Tipton még egy ilyen nagy mániám. És felveszted a Tipton, meg felveszted ezt a kalapot, és akkor már is el is tudtál bújni. A cicával nem, de a többiből azért igen.